Sziasztok! Szia Máté! Ez az oktató videó. Már láthatok egy olyat, hogy ezt nem vagyok olyan, mint zenére tárgyalok, azt most hallgatónak ajánlom, de most ez a betanítom a videó. Viszont röviden számolni fogok és mondani, hogy mit fogok csinálni. Nyilván én most veletek szembeállok, tehát nektek úgy kell gondolkodnom, mert sőt, hátra fogok állni. Na! Például hallani a hangomat, tehát lényeg úgy kezdődik az egész, hogy állunk egy ilyen furcsa sásba állásba, kezdünk egy ízban imádkozó állásba. Így állunk, 0-35-től kezdődik egyébként a zene, és amikor a bácsi elkezdi nektek, de ezt a másik dolgok is tették, akkor kell elkezdeni magát a táncot, addig ilyen állásban kell állni, ezt sose fogok tenni szerintem, ilyen állásban kell állni, és lassan egyszerűen kezdődik. Amikor elkezd énekelni a bácsi, akkor a következő dolgokat kell csinálni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5,